néha egyszerű pálcikarajznak látjuk, máskor meg azt mondjuk, hogy milyen szép paca sok színnel. Valahogy ilyennek tűnnek felnőtt szemmel a gyerekrajzok. Persze, csak nekünk laikusoknak. Most következő vendégem, Klement Ottó rajzelemző, egészen másként néz ezekre az alkotásokra. Köszöntöm a műsorban. Jó napot kívánok! Nevezhetjük ezeket alkotásnak, nem? Hiszen a gyerekek valóban azt rajzolják le, vagy azt gondolják, hogy azt rajzolták le, amit rajzolnak. Abszolút azt rajzolják, amit ők látnak. Az, hogy mi másnak látjuk, az lehet mondani, hogy a mi készülékünkben van a hiba. Ők valójában azt rajzolják le, és azt próbálják lerajzolni, amit láttak, azokat az élményeket próbálják papíron kifejezni, ami velük történt. És ilyenkor az a jó, nem, hogyha megdicsérjük, hogy ez nagyon gyönyörű, és mi is megpróbáljuk elképzelni, hogy ő ezt lerajzolta. Így van. Ezzel tudjuk bátorítani a gyereket, további rajzolásra serkenteni, és ezzel támogatjuk abban, hogy minél bátrabban, minél magabiztosabban tudja kifejezni azokat, amiket ő tapasztal, megél, lát. Amellett, hogy ugye az vizuális emlékeit megpróbálja újra rajzolni, mi mindent jelent még egy gyerekrajz? És egyáltalán mi a gyerekrajz? Gyerekrajzról 3 és 12 éves kor között beszélhetünk. 3 éves kor körül kezd kialakulni az ábrázolási szándék, hogy amit ő lát, azt valamilyen formában visszaadja. Ez 3 éves, tehát nagyjából az óvodai korra tehető az a szakasz, amikor kialakul maga a rajzolás. Előtte irkafirkákról, vonalakról beszélhetünk csak. Maga ez a fejlődési szakasz, ez különböző ábrázolásoknál, különböző ilyen egységek vagy etapokra van bontva. 3-4 éves korban rajzol valamit, amiből mi még nem látjuk, hogy mi az, legyen akár egy ember. 4-5, illetve 6 éves korra ki kell alakulni annak, hogy tudja az irányokat, tudja azt, hogy megfelelőek a végtagok, megfelelő végtagokon megfelelő számú ujj van, és nagyjából ez a 4-5 éves kor, amikor már mint felnőtt szemmel is nagyjából kiderül számomra, hogy mit rajzolt a gyerek. A lelküknek a változásai egy bizonyos, mondjuk egy vitára, vagy egy rossz időszakra reagálnak a rajzaikkal? Abszolút. Ez megjelenik a színek használatában, megjelenik a vonalvezetésben, hogy halványan rajzolja, vagy nyomatékosan vastagon rajzolja, tehát ezek mind-mind felelhetők a papíron. Igen. Az, hogyha valakinek a gyereke nagyon sok színt használ, az biztosan jó? Tehát az egy abszolút jó jel? Abszolút jó jel, kreativitást, fantáziát, magabiztosságot sugall, hiszen az elétárt lehetőségek közül, amik mondjuk a színes ceruzat tárháza, bátran mer használni belőle bármit. Ez egy pozitív dolog, és erre bátorítani kell azokat a gyerekeket, akik mondjuk kevesebb színt használnak rajzolásnál. A szülőknek ez a mindennapokban, a mindennapi nevelésben, vagy egyáltalán az gyerekekkel együttélésben, ez hogyan lehet ebben segítség? Ez akkor segítség, hogyha a szülő nyomon követi a gyereknek a rajzolását. Tehát megnézi azt, hogy mit rajzol bizonyos időközönként. És ha ezt nyomon követi, akkor észreveszi az eltéréseket. Tehát ha megszokta, hogy a gyereke magabiztos, határozott vonalakkal rajzol, és jön egy olyan időszak, amikor kevesebb szint, vékonyabb vonalat, nem annyira határozottak a vonalak, akkor a szülő is észreveszi azt, hogy a gyereknek az életében valami változás történt. Érdemes ezt befolyásolni, vagy ezt inkább rá kell bízni a gyerekre? Már úgy értem ezt, hogy mondjuk nem használ túl sok szint, azt mondta, hogy érdemes buzdítani arra, hogy használjon sok szint, de mondjuk nem rajzol szépen, akkor megtanítani neki, hogy ezt így kell rajzolni, vagy hagyni kell, hogy belőle alakuljon ki ez? Először is hagyni kell, hogy rajzoljon, hiszen az érzéseit, élményét kirajzolja magából. Igazán akkor érdemes odahatni, amikor mondjuk ez egy folyamattá válik. Tehát nagyjából több hétig vagy akár hónapig is előfordul, hogy a gyerek csak egy színt használ. Akkor eltelik egy idő, kirajzolja magából, de utána segíteni kell neki. Igen, például, bocsánat, ha szóval most pont egy ilyet látunk, fekete-fehér rajz, ezt ön hozta ugye ezeket a képeket. Igen. Ez például most mit jelent, hogy itt sokan vannak, tehát gondolom a család, vagy a család körüli állatok is benne lehetnek? Így van. Ez a rajz ugye fekete-fehérben látszódik, ez attól is függ, amikor a rajzot felveszi mondjuk egy szakember, akkor van-e tárháza, arra vannak-e színes ceruzák, hogy a gyerek tud-e választani. Ha nem, akkor egyszerűen tollal megrajzolja, amit feketének látszik. Ez például egy egészséges lelkületű gyereknek a rajza volt? Vagy most nézzük meg ezt például. Ez egy teljesen, ha minden igaz, ő egy 4 éves gyermek rajzolta, nagyon jók már az arányok, lehet látni, hogy ő a legkisebb, ugye sárgával lehet látni, ott van anya, apa és valamelyik nagyszülő. Az például, hogy nem fogják egymás kezét, az baj? Nem, egyáltalán nem probléma, hiszen ha a rajzra ránézzünk, akkor az összesség számít. Tehát látszik a rajzon a jókev, látszik, hogy ők egy közösséget képviselnek. Egyáltalán nem jelent problémát, hogy nem fogják egymás kezét. Mikor kell szakemberhez fordulni ezzel a problémával, ha van probléma? Problémáról akkor beszélhetünk, hogyha a gyerek
nem az életkorának megfelelően halad a fejlődési létrán. Tehát ez azt jelenti, mondjuk 5-6 éves, tehát nagyjából iskolakezdés előtt van, és a rajzai nem kivehetőek, a végtagok, az érzékszervek, tehát a fejen nincsenek ott a szem, fül, száj, akkor mindenféleképpen érdemes szakemberhez fordulni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt volt nálunk. Köszönöm szépen én is, viszontlátásra.